Kívülről nem látszik, hogy a Dunai Vasmű felszámolás alatt áll. A vállalatnak több mint 4000 dolgozója van rajtuk, és családjaikon segít a kormány legújabb döntése. Orbán Viktor a Facebookon bejelentette, fél éven át megkapják fizetésüket a Dunafer dolgozói a kormánytól. A Dunafert tönkre tették a korábbi tulajdonosok, a vállalatvezetők és végül a brüsszeli szankciók. Sajnos Brüsszeltől hiába várunk segítséget, onnan csak szankciók jönnek, más nem. A mai kormányülésen a képviselő úr előterjesztésére azt a döntést hoztuk, hogy a következő 6 hónapban a kormány kifizeti a Dunafer dolgozóinak bérét. Már a 6 hónapra biztosítottak a fizetések. Az egyeztetéseken a térség országgyűlési képviselője és a vármegyei közgyűlés elnöke is részt vett. Mint Molnár Krisztián fogalmaz, az elmúlt időszakban rengeteget dolgoztak a támogatás részletein, valamint a cég megmentésén, mert a vállalatnak kiemelt jelentősége van a térség és az ország számára is. A kormány minden magyar munkáért, minden magyar család megélhetéséért dolgozik, és 4200 magyar embernek a megélhetését értjük a Dunafer megmentésén. A döntés lényegében Magyarország kormánya ennek a 4200 embernek a 6 havi fizetését átvállalja, ez több mint 16 milliárd forint. Molnár Krisztián hozzátette, több érdeklődő is jelentkezett a Dunafer megvásárlására. Hosszú távon az a cél, hogy megmentsék a gyárat. Azt látjuk, hogy egy új vezetéssel, természetesen egy 21. századi előírásoknak megfelelő működéssel adott esetben hosszú távon a magyar ipar egyik zászlós hajója maradhat a vasmű. Az elnök úgy véli, a vasmű felszámolására a kezelhetetlen adósságállomány, a káros anyag kibocsátás mértéke, a bérek kifizetésének akadozása, valamint a jogi szabálytalanságok az offshore háttér miatt volt szükség. A teljes működés képtelenség Molnár Krisztián szerint a Gyurcsány Ferenc miniszterelnöksége idején 2004-ben a privatizációval kezdődött el.